A mai nap mottója: tudtuk, csak nem sejtettük. Szép jó estét kívánok sok szeretettel. Itt van előttünk többek között ez a ZZR 400, amely ma reggel érkezett. Gépátvételi szerződés és megbeszélés egyeztetés szerint a tisztelt ügyfél karburátorsor felújítás, beállítás, tisztítás körre jött, valamint a benzinpumpa megnézésére és cseréjére. Tulajdonképpen a tisztelt ügyfél engem már a hetekben keresett azzal kapcsolatban, hogy ő szándékozik venni egy ZZR 400-at, és felhívott 8 motorkerékpár szerelőt az országban, amelyből 7 visszautasította, és egy az én nevem javasolta neki. Kedves kollégának tisztelettel köszönöm szépen az ajánlást. 15 éve köztudott dolog, hogy nálam minden is az ZZR 400-zal indult el. Menjünk is át az ügyfélfogadó részre, és pislancsunk rá a zümire, hogy mi az újság. Ugyanis képzeljétek el, hogy gondolkoztam rajta, hogy behozom a nagy szervizbe a zümit. Erre bejött egy másik ZZR 400. Itt az ümi. Hát igen, ő egy legenda lett a motorozásom elején. Mondhatni, hogy még a közepén is az volt. Közben itt letarolom a polcot, és mostanában eléggé elcsendesedett róla minden is. Az ügyfelek szokták megcsodálni. Van itt még jó pár ZZR, és az évek folyamán szervizeléssel kapcsolatban megismerkedtem a nagyobb testvéreivel is. Például erről a ZZR-ről is lesz mit mesélnem. Kellemetlen lesz pár embernek. Bocsánat, egy kicsit fáradt vagyok, és meleg is van, de igyekszem helytállni. Na, szóval a ZZR-ekről azt kell tudni, hogy valójában manapság, főleg itthon, nem igazán tudja őket senki sem szerelni, a nagyokat sem normálisan, a kicsiket meg végképp nem. Ezt már egyszer egy cikkben is összefoglaltam, ugye a japán motoros cikkem. Mindenféle szempontból bele lehetne menni különböző témakörök szerint, hogy mi, miért, hogyan, merre. Ezt említett cikkben is ugye felhozom, meg még nagyon sok másikban. Lesz is nagyon sok minden ezen témakörökről még, meg szokott is lenni, de lényeg a lényeg, tömören és röviden, hogy már nem igazán kaphatóak hozzá alkatrészek sem. Egyszerűen eltűntek a piacról, úgyhogy mindenki úgy próbálja összekóklárkedni, összehányni, összeokoskodni, ahogy éppen idézőjelben tudja. De hát mindig az a vége, hogy kiderül, hogy nem tudta. Az évek alatt egyébként nagyon sokan érdeklődtek a Zumiről, hiszen mostanában ő úgy eltűnt, többnyire a CBR és a Fézer LC6 volt nálam előtérben, mint járó motorok, hogy megyek velük motorozni. Ő már tényleg egy emlékmotor lett, pedig lehetne vele menni, hiszen új gumik vannak rajta, új féktárcsák, teljesen fel lett ő is újítva, ellenben ahhoz, hogy újra ismételten az utakon legyek vele, szintén nála is egy karburátorsort rendbe kellene tenni. Sajnos ezeknél a motorkerékpároknál különösen igaz, egy pár hetet nem megy vele az ember, és bizony lehet megnézni, hogy mi az újság. Volt is több ZZR videósorozatom is,
valami még nincs is befejezve róluk. Nagyon sok része volt ennek a videósorozatnak, lehet, hogy majd újra megosztom, én emlékszem, hogy csináltam róluk, meg van olyan, ami a gépemen is évek óta várja, hogy megvágásra kerüljön. Még az Zümi mellett is leültem, és akkor meséltem az ézérekről. De hát telik az idő, és nagyon sok tennivaló lett az évek alatt, tudjuk, nagyon sok minden jött. Most is 2 hétig voltam is, meg nem is. Nagyon sok a dolgom, nem könnyű Magyarország legnagyobb motorkerékpár szervizét képviselni, és nem könnyű itthon vállalkozni, mindent is csinálni egyszerre. Na meg hát említsük meg ezt a borzalmas meleget is, ami jelenleg uralkodik mindenhol, és próbálja az ember túlélni. És ha már a 300 négyzetméteres szervizemben össze-vissza ugrálok a helyiségek között, akkor egy kis gyors kép, hogy ismételten sok minden változott, és még fog is. Szépen alakul mindenhol minden. Lesz majd szervizbemutató is, sokan érdeklődtetek ezekkel kapcsolatban is. Egy pillanatra megállunk a fézert és megcsinálni. Te is szép vagy. Menjünk vissza, vagyis át még egy helységbe. Ezt a kedves ügyfélnek mutatom leginkább, hogy meséltem már sokszor, hogy van egy egész raktárom, ami ZZR cuccokkal van tele. Van minden. Tényleg. Abból is vagy 8 darab, úgyhogy van egy 10 éves gyűjteményem. Mindenből van rengeteg dolog. És menjünk vissza a nagy szervizbe. De ha már itt vagyunk a kis szervizben, itt is egy gyors új látkép, hiszen egy csomó minden változott itt is, amióta volt legutóbb videó. Nem véletlenül nem voltam annyira hetekben aktív, hiszen folyamatosan épül, változik, szépül. Szóval ott tartottunk, hogy Magyarországon tulajdonképpen nem azt mondom, hogy senki sem tud, szerintem tudna, van olyan szakember, aki tudna ZZR 400-at szerelni, egyet ismerek biztosan, hanem nem is akarnak velük foglalkozni, mert borzalmasan problémás esetek. Én ennek köszönhetem, hogy ez első motorkerékpárom egy ZZR 400 volt, ennek köszönhetem mindazt, amit itt látunk, és ugye ez már a második szervizem, és egyben az utolsó, már mindenkivel megbeszéltük, hogy én itt fogok megöregedni. Addig még nagyon sokat fogok rajta dolgozni, nagyon sokat fog alakulni, de igen, mindenki tudja, hogy vele indult minden. Folytassuk a történetet. Közben nézem, hogy még nekem is szokatlan kamerán keresztül is, hogy milyen gyönyörű, szép a háttér. Mennyivel másabb ez a fehér háttér, fehér ajtó. Szép háttér, mint ami régebben volt. Tök jó, hogy sikerült ezt is most már elérni és megcsinálni, bár nem végleges az sem. Természetesen lesz benne extrém dolog, de alakul minden szépen. Most már örülök, hogy a mai napi rendettevésemmel és takarításommal még végre teljes egészében tudom újra mindkét szervizt használni.
de még így is lesz újra egy kis rendetlenség. Na, folytassuk a történetet, elnézést. Szóval valamelyik szerelő kolléga javasolta az én nevem, hogy talán én még fogok tudni ebben a témakörben segíteni, hogyha valaki ZZR 400-at szeretne vásárolni, megnézetni, stb. Utána nézett a kedves fiatal ügyfél, és hát felhívott, hogy ő szeretne venni egy ilyen motorkerékpárt. Van egyáltalán alkatrészem, mert úgy hallotta, hogy igen, és hát tudok-e bármikor a későbbiekben is akár újfent segíteni, hogyha arról van szó, meg úgy alapvetően. És hát bemutatkoztam neki, elmeséltem neki tömören és röviden, hogy én ennek a típusnak köszönhetek mindent, úgyhogy örökké hálás leszek neki, így a vállamon és a szívemen viselem a ZZR 400-ak sorsát Magyarországon, vagy ha úgy van, akkor természetesen jöhetnek külföldről is. És igen, tanúsítani tudom 15 év után is, hogy nem könnyű esetek, sok minden szempontból igazából. Vasárnap szeretett volna a kedves ügyfél felhívni, de hát hétvégén nem vagyok elérhető. Csoda, hogy kicsörgött a telefon, aznap este láttam, és ha jól emlékszem, hétfőn visszahívtam, hogy ki az, mi az, miért keresett, és egyébként is. És hát akkor mondta nagy boldogan, hogy ne haragudjak, hogy vasárnap akart zavarni, csak szeretett volna örömmel tájékoztatni róla, hogy ő volt az, aki érdeklődött az ZZR 400-akról, sikerült egyet találni, megvenni, ment is vele, és öröm és boldogság, és hú de jó, és hú de szuper, vannak problémái, de megy, és minden rendben, és valamikor behozná egy vélhetően diagnosztika körre, hogy majd nézzük meg, hogy mi újság. Gratuláltam, örültem, mondom, tök jó, akkor majd, hogyha esetleg úgy alakul, úgy esedékes, akkor szólj, és akkor persze megbeszéljük, van alkatrész a polcon egy csomó, úgyhogy nem probléma itt semmi, ami ZZR 400, ZZR 600, 1100, 1200, nincs ezekkel semmi gond számomra. Itt és most megemlíteném ismételten, hogy amikor még elsőnek hívott a kedves ügyfél, hogy szeretne egy ilyen motort venni, akkor előre szóltam neki, hogy hát ezek nem könnyű esetek, költséges motorkerékpárok, és inkább vigyél magaddal, mert akkor azonnal vétel mellett látjuk, hogy mi az újság. Ugye ezt mindig elmondom ilyenkor, most is elmondom, talán még erről is van egy cikk, hogy inkább vigyél el magaddal egy szakembert a vétel mellé, mint hogy utána kiderüljön, hogy valami olyan motorkerékpárt vettél, mint múltkor az FZ6, ugye? 30 000 forintnyi értékű motorkerékpárt megvett 1 millió forintért, ráköltött 2 raklap pénzt, és még mindig költhet rá egyet biztos. Ha meg ott van az ember és szól, hogy hát ez, meg az, meg amaz, akkor ugye szépen lehet leszedni a 100 000-es tételeket a vételárból. Szóval tulajdonképpen az első, vagyis hát a második telefonálásunk ennyi lett volna, hogy sikerült megvenni a kiválasztott motorkerékpárt, és öröm és boldogság van, megy meg minden, tök jó, majd jön valamikor. Oké. Hát egy fél óra múlva megint csörög a telefon, ismételten a kedves ügyfél, felveszem, mi baj van, és hát ijedve, hangján hallom, hogy ijedve telefonál, próbál segítséget kérni, hogy baj van, mert nem indul, nem működik, nem csinál semmit, ez és az és amaz van, és most minthogy merre lesz, és elég ideges. Beszélgettünk a problémákról, nyilván megkérdeztem a motorkerékpár vételárát is, és mondtam neki, hogy jó, akkor
egy 200 000 forintot nyugodtan vissza lehet kérned, ugyanis ez az ár ehhez az állapothoz képest elég drága volt, és sajnos valamennyit biztos, hogy rá kell költenünk, illetve meg kell tudnunk, hogy teljes körűen mi a probléma forrása. Felhívott egy óra múlva, hogy elmondta az eladónak, hogy hova, kihez hozza a motorkerékpárt kivizsgálásra, stb. Vélhetően az eladó ismerte a nevem, és képzeljétek el, hogy nagyon örültünk, mert vissza is utalta az árának majdnem a felét, úgyhogy megérte kimondani a nevem és tájékoztatni róla, hogy egy normális motorkerékpár szervizbe fog érkezni ez az EZR. Úgyhogy ennek nagyon örülök, nagyon büszke vagyok rá, ugyanis nem kellett ott lennem az ügyféllel és együtt harcolnunk, hogy hát akkor ez, meg az, meg amaz, meg így, meg úgy, meg amúgy. Tök jó dolog. Pont olyan büszke vagyok erre is, mint ahogy arra is, hogy Észak-Írországból ugye jött múltkor az EX-Határ, megcsináltam rajta a nagy szervízt, és képzeljétek el, hogy már nem is tudom, 3-4 hónapja hazament, és néha olykor hétvégén rám írnak a mai napig a kedves tulajok, a kedves pár, hogy megint voltak vele pályázni, és szuperül funkcionált az EX-Határ, és ott el vannak Észak-Írországban vele. Ezek ilyen kellemes élmények, nyilván boldog tőle az ember, megéri ezt az egészet csinálni, küzdeni érte nap mint nap, melegben, hóban, hidegben, menni és csinálni. Na, hát most kibeszéltem magam, úgyhogy nem lehet hiány rá. Térjünk akkor a lényegre. Állapotfelmérés lezajlott. Kedves uram, ahogy az gépátvétel mellett is beszéltük, meg még a telefonba is talán, esélyes, hogy a karburátorsor felújítás köre az kevés lesz itt. Lehet, hogy induláshoz elegendő, de alapvetően már most látom, hogy az kevés lesz vélhetően, de meglátjuk majd a diagnosztikakör mellett. Még gépátvétel mellett beszéltük, hogy első futómű az felújítás lesz, ömlik az olaj. Szintén a nem túl régen hazament FZ6 jut eszembe. Tessenek megnézni, gyönyörűen látszik az olaj. Tehát első futómű felújítás, első fékbetét csere ez miatt is. Egyéb iránt első féktárcsák minimum alatt vannak. Első hátsó gumiabroncs lassan cserés. Hátsó féktárcsa kuka. Szegény motor még nem indult el nálam, már ha el akar indulni, meglátjuk, rá tudom-e bírni, de már most megmondom, hogy ez a karburátorsor, ez a karburátor rosszul van beállítva, és ömlik bele a benzin. Láncszed lassan cserés, egyéb iránt szép, piszkos ganés is. Szintén beszéltünk gépátvétel mellett, üzemanyag tartály problémás. Hiába fogom rendbe tenni a karburátorsort, a motort, hogyha visszateszem ezt az üzemanyag tartályt, és másodpercek alatt ugyanolyan semmit nem fog érni a munkám. Van itt annyi, mint égen a csillag, lehet választani színben. Passzosat, ott van az a bordó, piros, lehet, vagy
cserélni fogjuk. Sőt, mi több, egy fejidomom is van, színben megfelelő, és egy kicsit jobb állapotban van, mint ami a motoron van, mert legalább fényes, lakkozott. Mi van, Pepe? Meleg van? Kinyitottam az ablakot, jó? Mindjárt jövök. Pihenünk nem sokára, jó? Van egy-két rostás csavar, több helyen sérülések az idomokon, kormányvégsúly beleér az üzemanyag tartályba. Beszéltük ezt is itt, gép mellett. Ez így nem jó. Ne tessenek feltenni ezeket a vacak kiegészítőket, gyári alkatrészeket teszünk mindenre is. Mutatom közben itt a fejdomot, tehát látni, hogy ez a fényezéshez valami sufni tuningos, kókányolós otthoni munka. Igen, ez egy fontos részlet, hogy ez itt nem helyesen van ott, ahol kéne, és egy kicsit hiányos is. Ezt mindenképpen meg kell egyébként igazítani. Ez fontos. Több helyen olajfolyás, olajköd van, és hát mondanom sem kell, amellett, hogy majdnem mindenhol ereszt az olaj, mindenhol kókányolt, összepasztázott, minőségtelen gány munka van, mindenhol agyonra pasztázva a 20 éves tömítések. Nem azt próbálom videózni, hogy az idom el van törve, hanem hogy itt is olajfolyások vannak, mert hát a kuplungdekli tömítést nem lehetett megvenni, hanem helyette végigpasszáztunk mindent. Itt is ocsmány, elkolt, minőségtelen, életveszélyeztető, borzalmas munka. Jó, az ilyeneket börtönbe kellene végre csukni. Itt benézve azért már látszódik egy-két típus betegség, típus probléma. Nyilván itt is jelen lesz. Ránézésre ez a feszítő életében nem volt kiszedve szerencsétlen. Ott hiányzik egy ilyen takaró, kupak, van pár száz a fiókba, majd teszünk oda is egyet. Fekete plexi van a motorkerékpáron, javasolt az átlátszó színű. Ez teljes fekete, úgyhogy ez így nem lesz jó. Idomok sérültek, szakadtak, tákoltak. Hát az EZR 400 világa az ilyen. Újfent az FZ6 jut eszembe. Az pont úgy nézett ki, mint egy borzalmas állapotú EZR 400. De ez az EZR 400 hihetetlen, de igaz, hogy egyelőre annak ellenére, hogy nem a legjobb állapotban van, szinte jobb állapotú, mint az a FZ6 volt, amikor bejött. Kuplungkar és egyéb iránt ez a kuplung értem én, hogy működik, de igényelni a megtekintést. Itt az egyik plexi csavar az van is, meg nincs is, kicsit úgy félig kilóg, de ez legyen a legkevesebb. Hát kíváncsi leszek, mint látjátok, egyelőre töltőn van, koppig volt merülve az akkumulátor. Meglátjuk, hogy nekem van-e kedve elindulni, hogyha nincs, akkor így is, úgy is szétszerelés, akkor megint próbálkozás egy indítással, kicsit másképp. Ha úgysem, akkor meg így is, úgy is szintén
jön lejjebb, és jön a diagnosztikakör, valamint akkor karburátorsor felújítás. De erősen javaslom, hogy nézzük meg a vezérlést is, mert már most látszik, hogy az jó ideje nem igazán volt megnézve, vagy hát nem igazán bíznék abban a munkában, amit ott véltem felfedezni. Pedig elviekben, Veszprémben egy karburátorsor felújítás, tisztítás volt neki, arról a számla láttam. Hát ott sem olyan számlát és munkalapot adnak, amilyet így lehet kapni. Ráadásul utángyártott alkatrészekkel tudjuk, hogy ez meddig érvényes, kapuig körülbelül, és akkor annak örülünk. Úgyhogy erről ennyit. Na, hát akkor ami eddig biztos, első futómű felújítás illene, összes féktárcsa csere, nyilván fékbetétekkel, fékfolyadékkal, lenne majd egy fékhatásmérés, gumiabroncsok cseréje, lehetséges, láncszed cseréje, lassan aktuális, és hát javaslat egy nagy szervizre áttérés a karburátorsor rendbetételéről. Beszéltük is itt is, egyik videómban is, szerintem, sőt talán cikkemben is mondom, hogy hiába tesszük egyébként rendbe a karburátorsort, hogyha éppenséggel a szelephézagok nincsenek rendben. De diagnosztikakör mellett megtudjuk a szelephézagokat, hiszen diagnosztizálva van a motorkerékpár, itt az oszcillogram árulkodó jeleket mutat arra, hogy éppenséggel szelephézagok, nuku, úgyhogy meglátjuk. Kormányvégsúly csere, kuplungot megnézném, egyéb iránt úgyis a kuplung dekli tömítést is cserélni kellene, úgyhogy meglátjuk. Természetesen a generátor dekli is agyonra pasztázva, úgyhogy összes dekli tömítés az csere, mert ez borzalom, úgy ahogy van az egész. Alapjárat állító nincs a helyén, bár most mindegy is, igazából már úgyis le lesz véve, de addig is. Ezeket az olajködöket, olajfolyásokat mindenképpen meg kell szüntetni. Üzemanyagtartályba még bele fogok nézni, van rá eszközöm, de gyanús, hogy legegyszerűbb, ha van nekem normális a polcon, akkor cseréljük át a másikra. Egyéb iránt későbbiekben lehet majd akár tervezni, fejdomot, stb. Hiszen van mindenem. Meg lesz is. Na jó, hát meglátjuk, hogyha feltölt, illetve szedem szét még jobban, hogy mi újság. Addig is megy egy szép hosszú e-mail, és nyitom a munkalapot hozzá. Jó hosszú lett ez a videó, hát most pótoltam a lemaradásom, ismételtem. Szerintem ideje zuhanyozni menni. Hát akkor jó éjszakát kívánok sok szeretettel!